Sziasztok! Ez egy teszt videó lesz, a kulcsokat fogok tesztelni. Ezt már leértékelem, mert itt a végén egyszerűen nincsen neki már mondjuk egy csillagkulcs. Úgyhogy ezt a kulcsot én nem sokban rézem. Ez ilyen női kistáskákba való cica-mica kulcs, szemüvegtokot be lehet vele csavarni, vagy a lányoknak hív fel a szempilláját, vagy amit akar. De én ezzel nem foglalkozom, ez szar. Következő az egy csillagvillás kulcs, így ezzel ugye lehet ütni, verni, csavarni, kavarni. Krómacérból készült, ez egy embernek való, tehát ezzel valakinek odaversz, akkor azt úgy megérzed, meg akinek odavertél az is. Ha ezt értékelem, ezt a két kulcsot, ez a kulcs egy jó erős 2-es, ez pedig egy 8-as, egy 10-es skálán, szóval ez a kettőt együtt értékelem, akkor ez egy 10-es. Ti is teszteljétek a tárgyakat, mert a kulcs fontosságú. Szevasztok!